Azért csatlakoztam ez a programhoz, mert nekem a családommal senki nem hajózott. A vízhez is késő jutottam ki, viszont mindig is ez volt a gyerekkori álmom, hogy egyszer áthajózok az óceánon, átkeljek az óceánon, és nekem hatalmas utat kellett bejárni, mire ezt meg tudtam valósítani. Nagyon-nagyon sok lemondással járt, nagyon sok küzdelemmel járt, és szinte magamnak kellett végig kitaposni azt az utat, amit tudtam haladni. Viszont szerintem, hogyha egy fiatalt hamarabb megtalál az a segítő szándék, akkor sokkal nagyobb előnnyel tud indulni, sokkal kevesebb kudarcélményt halmoz fel közben, és ettől sokkal nagyobb önbizalma lesz. Szóval szerintem mindenképp sokkal jobb, hogy egy fiatalt egész korán tudunk segíteni ilyen téren. Szerinted is fontos ez, és te is maximálisan egyetértesz ezzel, akkor te is csatlakozz az Adjunk Álmokat a Gyerekeinknek programhoz.